Gyújtás, állítás, ellenőrzés, és mindjárt ráadjuk a gyújtást. Mindjárt látszik a multiméteren a 6 volt. Reméljük nem ráz meg. Látha tudja ez a 6 volt, hogy nem vagyok villanyszerelő, hanem szerelő. Ott a indikátor óránk. Fölső holdpont állásba. És látjuk, hogy erre visszafele jön. A másik irányba odáig megy. Megint visszafele jön, tehát ez be lett állítva. Most pedig elkezdjük megnézni, hogy hol szakít a megszakító, valahol itt. Közben a kutya a háttérbe játszik. Itt. Így. Itt. Így. Most pedig elkezdjük megnézni, hogy ez hány milliméteres. Majdnem 3. Tehát látszik, hogy 2,7 mm, amely szögbe átszámolható a löket ismeretében. Így. Most még a kutyát is megörökítjük. Podi hallgat a nevére.